kicsit elnotáztunk, jegyegyek a ingó, rajta ül egy átok holnok, teregeti csapkot, tollát, keserű olló voltál. Jön a kocsi, most érkeztünk, jaj, de nagyon eltévedtünk, derekasan áztunk, fáztunk, no de kicsit elnotáztunk. Megállt? De szépen kihúztátok. Jaj, de gyönyörű ez a kör. Nagyon ügyesek voltak. Elmúlt a nyár, itt van ősz, kampos boccal jár a csőz. A présházban muscsorog, holnap már az új borog. A készilva ránevet, alma körte integet. Halva szőlő, jaj de jó, hozzá kenyér friss jó. Elengeded most a melletted levő kezét? Te vagy a legpirosabb. Nagyon jó. Fölösses magasra. De nem, csak a tűz. Bátorogjunk, tetőfával tüzet rakjunk, sej meg is melegedjünk, sej meg is melegedjünk. Bátorogjunk, tetőfával tüzet rakjunk, sej meg is melegedjünk, sej meg is melegedjünk. Igazítsuk ki a kört, gyere Bobi ki, körbe. És tudod, szeptember, állít benne az ember, mellőtt csipket az erek, édes legyen születre. Nem ér bió magyarok, kis mókusnak ez való. Odulába elrakja, télen elrombogtatja. Középre jöjjön. Marci. Pati, te ismersz? Nem tudom, mit tőle. Akkor még egy muzsikáj. Megfogjuk a mellett. Biófa leszel. Gyere, fogjuk meg egymás kezét. Borikát fog meg. Fogjad meg. Barbus. Tudod, errefelé mutatom. Kiszáradt a dióba, nem játszhatunk alatba, majd megújult a hatra, és játszhatunk alatta. Válasszál egy pár magadnak. Geri, menjél, válasszál valamit. Geri, válasszál. Fogd meg a kezét. Az nagyon jó. Megvan mindenkinek. És tapsolunk. Kiszáradt a dióba, nem játszhatunk alatba, majd megújult a hatra, és játszhatunk alatta. Gyere, Cseri, az ügyes vagy. Fönn a keze a fáknak. A diófának fönn a keze. Nagy fa legyél, szalád. Az nagyon jó. És megkaptad a... Krisztián, fogd meg a melletted levőket. Benni. Kiszáradt a diófa, nem játszhatunk alatta, majd megújult a hozra, majd játszhatunk alatta. Valakit gyorsan távolít. Egy szép kislány, itt van egy szép kislány. Fogd meg a kezét, ügyes. És most csak figyelj. És kapcsolhatunk. Kiszáradt a diófa, nem játszhatunk alatta, majd megújult a hozra, és játszhatunk alatta. Talán gyere,
Nem, szeben marad. Igen, Nem baj, hadd menjen. Kiszáradt a dióka, nem játszhatunk alatta, majd megújult a magda, majd játszhatunk alatta. Keressél egy párt magadnak? Kinek fogod megvárni? Keres magadnak valami. Ábi! Ábi! Nézd oda! Ábi! Na, megvan. Keressetek párt. Hol a mi is párt?